és egyszerűen nem működik semmi. Hú, de nehéz szülés volt. Te kikkel mész? Én most vagyok, én is nyugdíjas. Nézzek, nagy túrára készültem. Így nyernek bűnbánatot. Sziasztok srácok! Ma egy különleges nap elé nézzünk, hiszen el fogunk látogatni Costa Rica legmagasabb aktív vulkánjára, több mint 3400 méter magasba. Hogyha érdekel titeket a kalandunk, akkor tartsatok velünk ma is. Amúgy ott hátul, most megkérdeztem, mert nagyon izgatott engem, az a bambuszbokrocska, az ott az a kis picike, aminek kb. Olyan vastag a szára, majdnem, mint a derekam, az olyan 5 éves, és ilyen ekkora bambuszként érkezett ide. Csak ezt akartam megmutatni, Mercike már vár, és akkor megyünk fel a vulkánra. Amúgy a vulkán az ott hátul, nagyon messze van egy tévétorony, és ott van. Sajnos felhős, nem látni. Így meglepő. Megérkeztünk, ez itt a Nemzeti Parknak a bejárata, és a jegyet azt csak online lehet megvenni. Megvennénk, ha működne. Igen, egyébként a vicc legtöbbször az egészben az, hogy Costa Ricának a nemzeti parkos oldalai nem működnek rendesen. Nem töltenek be, állandóan szerverhibát ír ki, meg mit tudja én, hogy még milyen hibát, de az a lényeg, hogy nagyon-nagyon bonyolult megvenni bárhova is a jegyet online. Tényleg az a legegyszerűbb, ha valahova odamész, de tényleg az is hozzá tartozik, hogy az esetek többségében sajnos mégiscsak online kell megvenni, és ezért döntenek sokan amellett inkább, hogy följönnek egy túrabusszal, mert úgy benne van a transfer, benne van a belépőnek az ára, és egyszerűbb. Be kell regisztrálni, baszki, be kell regisztrálni, de a regisztrációs oldal nem működik. Van egy olyan, hogy megnézheted, hogy mikorra tudsz bemenni a parkba, és egyszerűen nem működik semmi. Most azt írja, hogy nincs is, már 10 óra van, nincs 10 órára belépésre lehetőséged. Szeretnék csinálni egy accountot, nem működik. Tehát, hogy én egyszerűen nem értem. Itt minden annyira túl van bonyolítva, és hiába állítod angolra az oldalt, nem működik, hiába hagyod spanyolon, nem működik. Tegnap is ugyanez volt a probléma, mikor megnéztük az oldalt, hogy nem töltött be, mikor rámentünk. A jegyeknél nem bírtál tovább menni a megvétel részre, és ezért gondoltuk, hogy akkor ide jövünk, hogy akkor majd személyesen megvesszük, de így se lehet megvenni. Señora, please assist me. Should I create an account, right? It's not working. Gyere! Itt hoztam neked. Bizony. Tiéd. Fú, de nehéz szülés volt. Itt elcsesztünk 20 percet. Amúgy azt írták több helyen az interneten, hogy azért is javasolt lenne megvenni itt a helyszínen, mert van, amikor be se lehet menni. Nem is értem. Okay, thank you. Tehát miután megveszed, $15 per fő ér a parkbelépődet, még a parkolásért 2500 kolont kell fizetni, az azt jelenti, hogy $5. Még $5 a $30 kívül. Kíváncsi vagyok most már nagyon, hogy megérte. Kitémferegtünk az autóból. Szóval miért is jöttünk ide föl? Azért, hogy megnézzük Costa Rica legmagasabb, még működő vulkánját, illetve a krátert és a kráterben megtalálható tavat. De milyen magasan is vagyunk most? 3432 méteren. Viszont nem ez a legmagasabb pontja amúgy Costa Ricának, hanem a legmagasabb hegye Costa Ricának az a Cerro Chirripó 3800
méteres magasságával, kicsivel több mint 3800 méter. Viszont mi ugye a legeket keressük, és ez a legmagasabb vulkán. A legfelkapottabb az a Poás, viszont mi úgy döntöttünk, hogy ide akarunk eljönni, ez egy kicsit kevésbé felkapott, de ez is nyilván turistás, mint egy csomó nemzeti park itt Kosztarikán, viszont én nagyon kíváncsi vagyok arra a tóra ott a kráterben. És amit még tudnotok kell, hogy ez a Parque Nacional Vulcán Irazú, ugye ez maga a nemzeti park, viszont 2 különböző bejárata van neki, és mi most a felső kráter részhez jöttünk be. Külön kell belépőt fizetni a kráter részre, és külön kell belépőt fizetni a lenti részre, ami 2400 méteren helyezkedik el, és onnan inkább túraútvonalak indulnak. És azt is olvastuk, hogy ha valaki San Joséból vagy a környékről jön fel, ilyen 1000 méteres magasságból, akkor megfájdulhat a feje, ugye a hirtelen emelkedésnek, ahogy ide feljön. Ritkább a levegő, és meleg ruhát is hoztunk. Azt nem tudom, láttátok-e, hogy mi is cipőbe vagyunk most, kabátba, pulóverbe és hosszú nadrágba, tehát már lentről úgy indultunk el. És akkor most itt, ahogy leparkoltunk, gyorsan felvettük az oknit, a cipőt, a pulóvert, mert lent még 23 fok volt, ott se volt olyan döglesztő hőség, viszont itt fönt most 11 fok van. Amúgy, hogyha leparkolsz itt a kocsival, akkor egy ilyen betonozott passzázson jössz keresztül, a Merci által említett lapulevelek, és akkor itt fogunk most sétálni a kráter mellett. Van egy hatalmas nagy ösvény, és akkor meg lehet nézni itt a kilátópontról a krátert. Itt mögöttem is, hogyha megnézitek, ide is ki lehet sétálni, de ez nem a kráter az ott van hátul. Jelenleg itt a tábla szerint 3310 méter magasan vagyunk a tengerszint felett, és 90-től 170 méteres mélységig fogunk tudni majd letekinteni. Az átmérője 500 méteres ennek a kráternek. Na, ide is értünk az első kilátóhoz. Nem volt kiírva, hogy nem szabad. Gondoltam, hogy nem lehet látni semmi. Itt vagyunk az első kráternél. Innen szokta kilövelni a finom lávát. Most éppen nyugszik, de még aktív. Vannak gőzölgő gejzérek, ami a geotermikus energiától ugye a vizet vízgőzzé alakítják, és ez gőzölög. Milyen fekete, ilyen homokos a talaj. És akkor ideértünk a kráterhez, az Irazú vulkán kráteréhez. És akkor itt lehet megnézni. Ez a fő kráter, a fő attrakció. 750 méter az átmérője ennek a kráternek, és 270 méteres mélységbe lehet lenézni. También tengo buenos carros y en Los Cabos me han de ver. He logrado lo que quiero, poco a poco nos va bien. Ya me ven alivianado, gracias a mi Dios también. Preguntan por mis trabajos, eso no se los diré. Reservado siempre he sido, así es como debe ser. Látod, ez a tábla is azt mutatja, hogy ez egy működő vulkán, és nem szabad itten bemenni, bemászkálni mindenfelé. Te kikkel mész, Tamás?
Kikkel mész? Én most vagyok, én is nyugdíjas. Na mindegy. Akkor megyek egyedül. Na fogd meg a kezemet, nehogy itt nekem elkeveredjél. Amúgy azon gondolkodok, hogy nagyon sokan ide ugye turista csoporttal, meg ilyen előre befizetett utazással jönnek, és nekik ugye az árba bele van már építve az összes látogatott nemzeti parknak a belépője, ugye. Hát pont ezt mondtam, hogy nekik egyszerű. Nekünk meg azért bonyolult, mert nekünk végig kell szenvednünk magunkat a nem működő honlapokon, meg oldalakon. És ez nem azért van, mert idióták vagyunk. Hanem mert nem működik. Ez olyan, mint hogy a bankba is nehéz bemenni, hogyha pénzt akarsz mondjuk váltani, az is olyan körülményes, az üvegvisszaváltás is. Szóval az a lényeg, hogy azt akartam amúgy ebből az egészből is még így pluszba kihozni, hogy ő nekik azért nem tűnik fel, akik ilyen csoporttal jönnek, hogy ide is ennyi a belépő, oda is annyi a belépő, ide is kell parkolást fizetni, oda is kell parkolást fizetni, mert ugye már az árban benne van, ő nem foglalkozik vele. Nyilván ő méregdrága árat fizet azért, hogy itt lehessen. Ez olyan, mint hogy a repülőjegy Panamába sokkal olcsóbb volt, mint hogyha ide jöttél volna rögtön Kosztarikába. Egyharmada volt kb. A repülőjegynál, amikor arra az időpontra, amire mi vettük. Vannak olyan emberek, akik nagyon fázósak, és fölveszik a usánkájukat, meg az ilyen szőrös sapkájukat, annyira fáznak. Valaki meg pólóban van. Amúgy az a helyzet, hogy én egy picit így most így el is szédültem. És nem azért mondom csak, hogy hű meg há, hanem tényleg. Szóval pont azt mondtam, hogy most egy ideig elsétáltam, kicsit olyan kótyagos a fejem, mint hogyha szédülnék. Te nem érzed ezt magadon amúgy? Nem, én azt érzem, hogy mentem volna még tovább, nézzek, nagy túrára készültem. Fehér cipő, lyukasgatya, minden. Jó, azért a svájci túrázókhoz képest ez kutyapasza. Csak viccelek egyébként, nyilván nem túra ruhában vagyok. Szóval én még azért mentem volna, én kicsit csalódott vagyok, hogy ez csak ennyi. Hogy, na mindegy, hát jó van. Nektek legalább meg tudtuk mutatni. Meg mi is meg tudtuk nézni. Ez nem geotermikus illat. Meleg? Picit meleg. Most, hogy kitúrtam ezt a részt. De hogy elmondjam itt a dolgokat, amúgy ez a $35 parkolással együtt egyáltalán nem éri meg. Azért, hogy ide begyere, megnézd a krátert, hogyha éppen látszik, tegyél egy kört, nem. Mert, ahogy mondtam, én azt hittem, hogy körbe lehet sétálni. Ez nem tudom, ez egy olyan kis vacsora utáni levezető séta. Amerikában meg tényleg megveszed azt a $80 világbelépőt az összes nemzeti parkba, és akkor bármelyik parkba tudsz menni. Így se lenne rossz szerintem, hogyha nemzeti parkba mész, akkor megveszel egy ilyen bérletet, és akkor azt mindenhol tudod használni. Kerestük, de nincs. Legalábbis mi nem találtuk meg. Ha esetleg ti megtaláljátok, hogy tudjátok, akkor írjátok meg. Úgy az embernek tényleg több kedve van elmenni több helyre, de az nagyon unalmas, higgyétek el, hogyha minden egyes vízesésnél, meg ilyen parknál belépőt kérnek, és akkor kifizeted, és akkor még a parkolásért is pluszba. Ki tudjuk fizetni, nem arról van szó, de minek? Feleslegesen nem költünk. Na, feljöttünk egy kis ösvényen még a kocsival egy nagyon romagy úton. Van itt egy kilátó, ugyancsak a kráterra. Ez a pont itt fönt, ez a 3432 méter magasan van. Ez a legmagasabb pontja, a pereme tulajdonképpen a kráternek. Oda bement motorral, drónozza magát, de közben elakadt neki a motor.
Menjünk mi is be autóval, mi is így jártunk volna, belement a homokba. Mi nem megyünk be. Mi nem megyünk be. Gyere testvérem, gyere, bele ne ess nekem a vízbe, te! Szóval lefele tartunk a 219-es úton, itt a Szerpentineken, és ugyanezen mentünk fel az előbb a vulkánhoz is, most pedig megyünk az Orosi völgybe, illetve fogunk még tenni egy kört itt a környékben, hiszen rengeteg látnivalót rejt még itt ez a régió. Az első megállónk, amit már tegnap megpróbáltunk felvenni nektek is, illetve mi is láttuk így esti fényekben pompázni, az a kartágói bazilika. Azt fogjuk most először megnézni. Unos se van con el viento, otras se las lleva el mar, sonando y bailando la vida del sonero. Most pedig megérkeztünk ide Kartágó városába, ami Kosztarikának a legrégebbi városa, és régen ez volt a fővárosa is, úgyhogy ezért nézzük meg. Illetve itt található Kosztarikának a legszebb bazilikája. Most ezt többször földrengés pusztította el, mégis mindig újjáépült, és emiatt hívják a városnak, ami sosem adta fel. Mit szólsz hozzá? Szuper! Sosem szabad feladni. Nekem nagyon fontos bölcselet, és nekem nagyon tetszik amúgy ez a bazilika, az olyan különleges, mert eddig olyan kicsit puritánabb templomokat láttunk, és ez pedig olyan díszes, nekem tetszik, hogy ilyen fehér kívülről. Ilyen szép park van itt előtte, vagy tér. És amúgy éjszaka, amikor végigjöttünk a városon, akkor meg még nagyobb volt a nyüzsgés. És amúgy a bazilikának a hivatalos neve az, hogy Basilica Los Angeles. Ja, rengeteg a német itt, ők is ide mernek jönni, úgyhogy ne féljetek ti se ilyen nagyvárosokat meglátogatni, hogyha mondjuk titeket is érdekel az ilyesmi. Nem minden városban van látnivaló, az tény, hiszen tudjuk, hogy Közép-Amerikában vagyunk. Itt nem a városok a szépek, hanem a természet. A bazilika történetéről annyit, hogy egy kislány 1635-ben egy szobrocskát talált itt, amihez mindig visszatért azután, mert a legenda szerint ez Szűz Máriának volt a jele, és azóta minden évben, augusztus 2-án több százezer ember zarándokol ide az egész országból. És akkor most menjünk be, nézzünk be, hogy is néz ki belülről. Kartágó amúgy 1823-ig volt az országnak a fővárosa, majd utána pedig átvette ezt a szerepet San José. Ők nagyon imádkoznak itt középen, térdelve mennek az oltár irányába. Ez a szokás itt úgy látszik, így nyernek bűnbánatot. És milyen érdekes, így a belseje a fából van megcsinálva, konkrétan az egész mennyezet, a díszítések, nagyon szép. Nagyon szépek az ablakok is, ahogy a nap beszűrődik rajtuk, a napfény. És fölül ilyen aranyborítással van megcsinálva, illetve az ablakok is sárgára vannak festve. Ezáltal is elég különleges hangulatot kölcsönöznek így a templom belsőnek. És különlegessége még, hogy itt ugye középen van a kupola, majdhogy nem kör alakú, és hosszanti a bazilika elrendezése, de van egy kereszthajója is neki. És amit láttok, vagy láttatok, hogy térden csúszva mennek az emberek végig a főoltárhoz, az azért van, hogy hálát adjanak, vagy pedig gyógyulást kérjenek. Az úgynevezett Fekete Szűz Mária szoborhoz imádkoznak, ami ott a templomnak az oltárában található. Ez egy különleges szertartás itt ebben a templomban. Hoy pienso en qué pasó y cómo me afectó las horas que pasé en aquel bus. No entiendo bien por qué mi abuelo. Ebben a városban bepillantást nyerhettek ti is egy picit a kosztarikai nagyvárosi életbe is, nem csak a vidékibe.
hiszen nagyban különbözik. A nagyvárosokban több a kéregető, jobban kell vigyázni, és ez szerintem mindenhol a világon így van, úgyhogy ne legyünk ezen meglepődve sehol. Ez pedig itt a soha el nem készült templomnak a romja. Karthágó város központjában található meg. Tehát egy földrengés építkezés közben a földdel tette egyenlővé az alapjait ennek a gyönyörű szép templomnak. A tér pedig lüktet, tele van zenészekkel, árusokkal, zenével. Úgy vettük észre, hogy ez egy ilyen központi helye a városoknak. Se bajó sin mí, yo seguí, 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 seguí. Acapulco no era un lugar para una niña de mi edad, con solo 4 años. Megérkeztünk most már ide az Orosi völgybe, egy nagyon csendes, nagyon autentikus kis rész. Itt nyugodtan fel lehet fedezni a kávéültetvényeket, amik családokhoz tartoznak. Meg lehet nézni őket, lehet, hogyha tudunk, akkor mi is bemegyünk egy-kettőbe, de egyébként híres még itt az egyik legrégebben működő kis templom a Kosztarikának. Itt van a Tapanti Nemzeti Park, illetve rengeteg termálfürdő. Szóval el lehet mondani, hogy ez nem egy olyan turistás rész, hogy ha szeretnétek egy kicsit nyugalomba lenni, akkor ide el lehet nyugodtan jönni. Most itt megyünk a Tapanti Park felé. $10 a belépő amúgy oda megint per fő. Csak megnézzük, mert azt írták az interneten, hogy már maga az út, oda vezető út is gyönyörű. És tényleg így van, nagyon szép ez a környék, rengeteg vízesés van, amit meg lehet nézni, itt folyik a folyó, állatok, tehát javarészt fölműveléssel, meg állattartással foglalkoznak, és hogyha ide jöttök, akkor ajánlott a 4 kerék meghajtású autó, és állítólag a parkba is, de azt nem tudjuk, oda nem megyünk be, csak a bejáratáig. És még átmegyünk ezen a lélekvesztő hídon. Egyszerre egy autó tud átvenni rajta, most várnunk kell, mert jönnek szembe. 7 tonnát bír összesen, megvárjuk, még áttérnek. Na akkor átkelünk ott a hídon, és nézzétek meg ott a másik oldalon, a folyó túloldalán, meg ott középen is, oda bementek autóval, és akkor ott piknikeznek. Majd mindjárt megmutatjuk a hídról is őket. Hú, jó rossz az út. Azt nem mondom, hogy a vízfürdésre alkalmas lehet, mert jó hideg lehet, de ott vannak. Nem tudom, mennyi látszik így belőlük, szerintem kb. Semmi. De ha ide leteszem, akkor igen. Milyen érdekes helyeken jövünk keresztül, ilyen hidakon, ahol csak egy autó mehet át egyszerre. Nagyon szegény emberek lakják egyébként ezt a vidéket, szóval azt azért lehet látni, hogy nem luxusban élnek. Természetesen nem is vártuk azt, hogy luxusban élnek, de teljesen más tudni róla, és a saját szemünkkel látni ezt. Még mindig felfele megyünk. Most már murvás az út. Katasztrófa. Buenas. Úgy néz ki, hogy most segítségre szorulunk. Át kell kapcsolni 4 kerék meghajtásra. Ide jöttünk. Hát igen, ilyen eldugott helyre jöttünk. Ez a bácsi is, aki itt lakik, kávét készít. Itt a hegyoldalban, saját maga termeli, meg kíváncsiak vagyunk. És akkor most itt vagyunk bent, itt a kézműves kávé pörkölő üzemnél. És akkor most azt ígért, hogy megmutatja nekünk igazából, hogy ő itt hogy csinálja. Kézzel szednek természetesen itt is minden kávébabot. És itt van hátul az üzem, ugye ez kisüzem, neki is van eladó kávéja, ezekbe gyűjtik, ezekbe a kosarakba.
És akkor itt jön ki. Tehát itt ez tulajdonképpen az a wet mill, amivel leszedik a héját a kávébabról. Itt van. És akkor a kávébab pedig itt esik ki. Ez itt minden kézi erővel van szedve, kézi erővel van lehántolva, és ezekbe pedig gyűjtik. És akkor az a lényeg, hogy így magukra szokták akasztani, és akkor szépen itt szárítják a kávét. Itt vannak a kutyusok, és akkor itt van a kávé, a szárítás egy fólia alatt. Kellemes meleg idő van itt, és itt a kávébab. How long does it take? 4 days? 4. Rajta hagyják, ugye ezt már megtanultuk, hogy ezen rajta van hagyva a kávébabon a héja, és egész más az íze. Different taste. May coffee premium. Premium. Coffee traditional. Ez a prémium, ez pedig a sima. Igen. Dry, finish dry in 2 months. Aha, tehát hogyha a héja rajta marad, akkor 2 hónap. Finish dry 15 days. Aha, tehát az a fél hónap tulajdonképpen, igaz? 15 nap alatt megvan. Ja, és akkor itt van leírva, hogy 25 Celsiuson minimum 15 nap kell, ugye, amit elmondott, és akkor itt írja, hogy 2 fajta ugye, babot tart, az egyiken rajta van a héja, a másikon pedig nincs, és 9 és 12%-os páratartalom az, amire szüksége van a kávébaboknak. És akkor itt vannak eltéve a kávébabok. It's more very like... good. Special for May premium. Tényleg. Hú, nagyon. Ez nagyon sokkal gyümölcsösebb, mint a másik. Igen. Egyébként biztos, hogy az íze is sokkal teltebb. Kansas 100% honey. Kansas 50. 50. De a másiknak 50%, ilyen mézes illata van, ilyen íze, ennek ez 100%-ban tudja azt. Hát szerintem innen mindenképpen kéne, hogy vigyünk egy kis Igen, én kávébabot. rendes volt, hogy megmutatta. Igen. Ezért jövünk vidékre, mert a vidéki emberek olyan kedvesek. Igen. Aha, ja, hogy itt mutatja, hogy itt van egyébként. Hogy ezt a masinát, Aha, ez a amit turistáknak van, és hogy ő ezzel szokta csinálni, nagyobb üzembe. Igen. Itt szokta lehántolni. Igen. Ezt csak mutatni, hogy részt vehessenek. Hogy így néz ki a folyamat, tehát itt van a gép igazából. Ez az, ami itt ugyanazt a munkát elvégzi, mint az a kis gép. Megmutatta, hogy a tradicionális kávé, amikor meg van így pörkölve, akkor közepesen, tehát medium, közepesen pörkölt. Hú, nagyon finom illata van, a kutya fáját neki. Nagyon extra. So it's the traditional one, the traditional, it's more soft. So not that intensive. So this one is more intensive. Stronger. Ugye ezt mondta, hogy fél kiló az kerül 7000-be, és a sima kerül 5000-be. So it's 7000 colons? 7,000 colons. And the normal, the traditional is 5000. Traditional 5,000 colons. Abban egyébként egyetérthetünk, hogy ilyen helyen veszünk inkább kávébabot emberektől, így mint most őtőle. Most elkészíti nekünk a kávét, amit megveszünk, és inkább őket támogatjuk, mint a nagy multikat. Ugye itt most ragasztotta rá a papírt, itt minden itt készül, nem úgy van az. És akkor itt van rajta, hogy ez prémium, és szépen
most készíti el. Le van őrülve, le van pörkölve szépen, és akkor most készíti össze. Ugye egy ilyen csomag az fél kiló. Café Artesanal Los Soces, az a neve egyébként a helynek. Látjuk, hogy készül, hogy mit veszünk, ezeket a dolgokat szeretjük, és eljövünk ide a helyhez inkább megnézni tényleg. Igen. Szívesebben veszi meg így az ember. Ja, úgyhogy ennyi. Erről híres ez a rész, hogy itt nem ugye nagyobb mennyiségben gyártják, hanem helyi termelők. Ebből élnek. Mercivel azt beszéltük, hogy odaadtuk a bácsinak a kutyakaját, ezt a száraz kutyatápot, hogyha már ennyi kutyája van, eltűnt már innen, úgyhogy úgy örült neki. Kicsit értetlenül nézett, hogy nem értett, hogy miért van nálunk kutyakaja, de most már ott van hátul a pulton. Igen. Hoztuk, osztogattuk út Me közben. acuesto todas las noches y como siempre yo pensando en ti. Oh, mi amor, me vuelve loco tu sonreír. From Hungary originally. And you? Here now. Yes, okay, thank you. Where are you from originally? From? Oh, we moved here from the United States in 1980. Aha, okay. From which part of the United States? Rhode Island? You know where that is? Yeah, Of course. we know. You guys have obviously been to the US. 5 or 6 times. Oh, okay. Wow. So we know a little your country. Your... Okay, so we will just look around when you don't. It's also from the farm? Banana? Everything from the farm? The banana as well? Yeah. Okay. Bananas are weeds. You like to live here? Yeah. And since 1980 you live here, this area? Very nice. When we came here, there was only coffee here. And when we should ask you, why did you move here? Adventure. Aha, okay. When we moved here, there was one flight a day from Miami. Aha, okay. There was no tourism. Yes, It was a very different place. yes. Now it's just been overrun by We see. tourism is getting to Yes. be sort of a problem. Hi, how are you? Na, és akkor itt megy a... Wow. Most megy a pörkölés. Oda nézzetek. Na, ezért szeretünk ilyen kis kézműves helyekre jönni. What kind of type of coffee is it? We know Arabica, but there are several types. Top premium. Itt vannak a kávék, 3 fajta féle pörkölést csinál. Ugye itt a sötétet, medium meg a lightot. És akkor ezek közül lehet választani. Tell me, what did really pura vida mean? I don't care. Let's just leave it. Or what did it mean? No, pura vida is nice life. You know, Don't care of nothing? well, don't stress. Ah, okay. So, Just I- be happy. Okay. Enjoy life. Be normal. Okay, don't get all. Okay, so when you do something and then it's not going how should be to go, then okay, I don't care. I leave it. Not necessarily. Not necessarily? No. Pura vida is a nice thing. Yes. It's nice. You know, But- it's not when you're Yes. angry. But somehow it's a lot of things for us. It's really complicated to go in a bank. It is so horrible. I tell Not you. only. You know. We are originally from Europe, and we have this system there that when we buy something, for example, some beer in a bottles or aluminium cans or whatever, then we bring it back because we had a deposit on it. You Oh, know. yeah. And today we brought one bottle back, and she asked us, "Do you have the bill?"
For what? Jesus Christ, they just, For what? oh, I know, it just drives me crazy. Went to the bank for a business thing, and of course you wait in line, you wait, and we're old. There's a limit to how long I could stand there and wait. So Okay. finally comes, we tell the guy what we want to do. Simple thing. He goes back, doesn't come back for a long time. And so he comes back and tells me a few things. And then he goes back again and comes back and says, I need this particular paper. Why didn't you tell me that an hour ago? Okay, so you know what we are talking Oh, about. it's terrible. You know Yeah. what we are talking about. Yeah. But it's not that bad because normally the people are very good, very Yeah, nice. and they stand quietly in a line for 2 hours. Okay. Not me. Yeah, Okay. it's the people are very nice. I must Yes, say that yes, people are yes. nice, and yeah. But some of the things are so old-fashioned. The country had only 150,000 people in 1900. So in 125 years, they now have between 5 and 6 million. Yes. It takes longer than that to adjust. Yes. You go from a path that only the ox cart can go to an airplane and to driving. So Yes. they don't know how to drive. 'Cause Yes. it wasn't gradual. Yes. It was from here. Yes. Yes. What can I say? That's the story. But it's a nice country It's for sure. very nice. Very nice country, very nice people actually. But Yeah. problems you have in every country. Szerintem nagyon kedves volt ez a Krisztina, és most örülök, hogy elmondta ő is a véleményét erről a Pura Vida dologról, meg ugyanazt mondta, amit mi, úgyhogy ebbe tényleg senki nem köthet bele, hiszen ők már évek óta itt élnek, és ugyanazt tapasztalták, amit mi. Úgyhogy szerintem mi azért ilyen szempontból megerősítésre találtunk, hogy hitelesen tudtuk átadni az információkat. Igen, az biztos. És ennek nagyon örülünk, hogy senkit nem vezetünk ezzel így félre. Ennek a két helynek a leírását majd ide teszem a videó alá, úgyhogy ha szeretnétek és jöttök, akkor nézzétek meg, mert szerintem érdemes. Jóval olcsóbban adják a kávékat, mint az előző videóban meglátogatott helyeken, nyilván a Starbucksnál, meg a másiknál. Lehet, hogy ott picit különlegesebb, de ne felejtsük el, hogy ők meg szívvel, lélekkel csinálják szintén a legjobb kávékból. Most pedig jelenleg már szálláskeresésben vagyunk, hiszen eljött az utolsó éjszakánk, és holnap már repülünk vissza Panamába, ahol még eltöltünk 2 napot, és aztán sajnos vége a szabadságnak. Desde el primer día que te vi, supe que serías para mí. Y sí, estás aquí. Ma az utolsó napunkat fogjuk itt tölteni Costa Ricában, de azt majd a következő videóban fogjátok látni. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, találkozunk legközelebb. Sziasztok! Shooting star turns into dust.